Minek ide nagy Attikákra? Mondjuk nem tudom, szerintem egy GTX 680-as nem mindegy. Ezt úgy nem lehet kinagyítani? Nem lehet kinagyítani? Nem. Szedni nagyobbat. Miért megad ennek? Engedj, tejföl, mi van veled, mi van veled? Oldalt megíteni, de magát a játékot nem megítja. Ja. Kivézi az nem. Menj már innen! Néha olyan érzés van, hogy mindenki Körpassz, egyedül geci! jár. Baszki. Adja neki tejfel. Miért nem lehet ezt egérre tolni? Vagy izével, George. Mert ez az igazi airport, mert nem tudsz benne csalni, nincs benne. Ez igazi airport. Rocketegér, Ott van Laci. Rocketegér, meg faszom, ugye nem tudsz makrózni, meg semmi. Ugyanolyan feltételekkel indul mindenki. Hoppá, hogy becsaptam őket! Engem nem tudsz! Alapítsa. Menj Hoppá, oda! menjünk Menj rá! oda! Ja! Nice! Jaj! Hát, ilyet kihagyni, Jöhet basszom. előre, gyerekek, itt vagyok, ez az! Hova megy? Jó, beállok Urán, én menj rá a most. kapura! Úgy bírom, hogy a pirosak mi állandóan egymást akadályozunk. Olyan, hogy egymás ellen lenni. Szerintem álljunk be hárman a kapuba és... De ez mi, hogy én nem tudok belemenni a körbe? Ja, mert ti kezdtetek. Tekről ugrál! Hát de látod, annyian voltak ott előttünk, mint az oroszok. Előre kortesz. Hát előre, hát jön a csapattárs és leszerelve. Jó! Hoppá, de cseles vagyok! Ó, milyen átpassz volt és nem lőtte be senki se. Ó! Ez az geci, hogy rámegyünk. Hopp, Halljátok bodycheck, ezt az figyelj! ovációt? Cristiano Ronaldo kapja. Feltartom csokit, figyelj! Passz vissza, rávágom! Bazd meg! Ott van a jó, de Venj rá! most burá! Ne! Na már szépítkezni akarnak, nem érted? Még passzba akarja berúgni. Örülsz, eltalálod, persze. Ott volt a hosszú Micsoda. passz, öcsém. Ó, micsoda visszapassz. Hoppá. Láttad milyen passz volt, Hallod, öcsém? Profita, olyat a magyarok szoktak játszani, visszapasszolják. Magyar. Na, espicsába. Most Mennyi tejföl, mennyi! Te szép szaladnék, de volt! csúszik a Pattintós cipő. csel, önmandiner, bazd meg. Ön most. Proféta, mit csinálsz, te állat? Vágd már! Kitértem még az útból is. kurán, te Nino, mit csinálsz, Nino, ott a kapuba bebattál? Te kapus szerepet játszol. Azt hittem támasztod a kapupát. Jó, bazd meg. Menj akkor! Hoppá! Én meg Passz mit fel a csinálok? falon! Küld meg a falon! Az, ó. Azaz. Ó. Time is up. Nyert. Eltelt 5 perc, ez nagyon nagy játék, ezt toljuk meg. Mutatok valami újat, ilyet még nem láttuk. Nem mi kell fél órát, akkor pálya. Laci, Ez már mi? olvas a Focipálya? gondolataimba. De mekkora? Akkor Ledobás. a kapu van, bazd. Ez már gól lesz, és Lesz a fasz, láttad, hogy bevédtük. Szaladj, Baszki, Proféta, szaladj, baszki, szaladj! baszki. Ott van, tartom kurant, lőd be! Nem lehet sprintelni? Messi belőtte. Jó Messi. Jöhet előre! Nem ágy!
De ne öten menjünk már egy labdára. Nézzük sem! Bú, mennyi? Passzoltam, nem Teker, láttam. jöhet előre! És mindenki... Akkor most teki. Ez Mekkora a szerelés volt, proféta. profita veled. Elől, cigis! Küldjen! Nem megy el odáig, vagy. Turnover. Ott van! Hú, te fasz! Ó, ő! Kakaó. Ne! Úristen! Hogy szirénázik az egyes. És mekkora tisztázás volt. Na, jó van, elég az. Palit lakik. Ne! Mindenki jókodja a space-t, való. Milyen nyesett labda volt, kisfiam. Blokkolom a csokját. Ez meg visszafelé játszik, ez vagy. Küld meg! Indíts meg! Gyere! Ott vagyok. Lövöm. Gyerünk! Jön a hadsereg, nem veszhetjük el. Nem már! Láttátok azt a csuka fejest? Én csak a csukádat láttam, nem a fejedet. Építsük a pánikjukra. Passzolj! Öcsém profita, de miért állsz meg, te nyúb? Csak is bambolj. Miért állsz el építeni? Te szar! Na ez nem jó. Nem tetszik. Csokit fedezzétek le. Jó? Lakkolom. Engem nem Blokkol igen. rám. Itt vagyunk szabadon föl, Laci! Azaz! Indulj meg! menj már! Így most tapkozva, bazzeg! Jó lesz! Istenem profita, De jó te lesz. alszol? De ne ötem Nem, de menjetek! nem megy amerre én akarom. Dehogy nem, csak lassan reagál. Lassú a neted. Berúgott a karakterek közül. Micsoda gól, gyerekek! Már megint én szereztem az elsőből. Ne! Csokit nem szabad hagyni! Azaz! Csoki veszélyes. Csoki a csatár. Csoki csatár. Csupa csoki. Hoppá, Profita. profita, haladjál. Azaz! Zárd el az embert, azaz. Ne, mit csinálsz? Ez van! De nem megy arra, basz meg! Bepasztoltam a Lacinak. Miért nem mehet bejebb? Ők kezdtek azért. Jó? Ne! Yeah! Ó, Istenem, de kurán. basz! Fine! Jó, Istenem, kurán! Jó, kura. Ne, én aztán! Jó van, Laci, köszönöm! Szeretjük! Szeretjük!